világunkban az igényes megjelenés mellett a kifinomult, szellemes beszédstílus és fontos tényező lehet az érvényesülés. Szemléltető példaként engedjék meg, hogy bemutassam Zoltán. Fontos megegyezni, hogy az évszázadok során a lingvisztika... Anyád hogy van? Gondolom, tudja, miért hívtam meg. Ja, vágom. Jó, akkor talán kezdem. Zsír. Hogyan mondja ön, mondjuk, jó napot kívánok? Csák, csumi, cső. Szólításra? Cső, csumi, csák. Hogyan mondom, hogy köszönöm? Sírrány. Szívekben van? Sírrány. Na de akkor mit mond arra a bizonyos vízimadárra? Kacsa. Sírrány. Ismerkezés. Hölgyem, volna kedve velem ebédelni? Jaj, csöcsök, kővoppe. Haladjunk meg. Hogy mondja ön? Hogy van öreg barátom? 1000 éve nem láttam. Mi van barom arcú? Hát, nagyon jól megy. Mi van az irodalommal? Edvárd király, angol király, léptet pakódolván. Edvárd, király, English, sírány. Köcsök. Na, ezzel vajon kezd. Szilágyi Erzsébet levelét megírta, szerelmes könyvével azt is telesírta. Szilágyi Gácsia SMS-t megírta, Bikája bicepszét 50-esre gyúrta. Este van, kiki nyugalomban, feketén bólongat az eper falomján. Buli van, mindenki beszívva, feketén bólogat a eperfal lombja. Várjál. Akkor party time, mindenki belőle, feketén bólogat a eperfal lombja. Top man, bumba fejbe, top! Ég a nap felszól a kopárszik sarja, tikkat szöcskönyája, legalább. Sunshine, beach, tücsök, köcsök. Fényesebb a láncnál a kard, jobban ékesíti a kard. Fényesebb a fuxodnál a késen, a megszólól arcodat letépen. Már egy hete csak a mamára gondolok, mindig megmegállva, nyikorgó kosárral a kezében, ment a padlásra, ment serényen. Muter van a fejembe tegnap is meg máma, ahogy viszi föl a szajrét a pallásra. Látom, a magyar irodalmat nagyon vágja, nézzük a világirodalmat. Hamlet. Abban csak a 2-t láttam, nagyon jó, tiszta 8 kerül egész. Van egy ilyen csákó, kinek jön a mobiljára egy SMS, hogy a faterja földobta a pacskát, mert nem szállított időre, érted? Aztán a muterja kiírja a ketszóra a zsarukat, mert van közben a csákónak egy ilyen kis bevállalós gádzsia. És amikor bekekpárszal érted, akkor ott vannak a zsernyákok, elviszik, lesittelik, de közben kiszabadítsák. Érted? Nehogy elég újak, nem a foxot költség. Ez dobtál. Nekem nem ugatol. Mondja, mit képzel meg, hogy beszél velem? Maga műveletlen senkiházi, azt se tudja, mi a Toldi folytatása. Toldi Miklós, na! Most meglepődtél, mi? Láttad itt a nagy professzor, közben meg itt senki vagy. Én egy üzletember vagyok. Én élek jobban. Én vagyok a király. Na, megyek is, mert vár az üzlet. Szevasztok, top, men, bumba fejbe!